Sziasztok, én Mirella vagyok, és ugye a vásárlási én után vettem fel ezt a videót, azaz veszem fel. Oké, és akkor ez egy album mutató lesz, már benne is vannak kártyák, kap 4-et, kezdjük. Amúgy ilyen. És akkor az első oldalba ez kell, és limited. Jaj, limit. Yeah. Ki is gyűjt az első oldal. Tehát várja 2017-es. Nem, ezek nem 2017-esek. A következő egy párizsos, amiben csak 2 kell, de itt nincsen. Jaj! Szóval, bocsi, csak a tesómat, akkor Barcelonás. Ja. Isten, ez is oda vezet. Igen, a kedves csapatomból nem jelzik senki. Vagy nem? Nem. Nem 3 kártya, de fel így olvasom. Ja! Erik! Ez ilyen. Egy söbetűs. Egy ilyen söbetűs. Oké. És akkor ez így. Yeah. Ugye következő. Müller. A kedvencem. Ugye Barcelona, csak olvassátok el. Müller anyának a munkahelye. Müller. És amúgy ez ilyen. Ilyenek amúgy. Bocsi, hogyha nem vásárolok jól, nem olyan nagy. De kíváncsi vagyok. Nem tudom. Nem tudom, hogy mutassam. Pedig legtöbb a 2017-es, az a jó. Vannak az jeleim is. Volt azért nem lehet sátok. Na, itt például egy ilyen van. Lássátok. Szóljak, mikor jelent. Oké. Most is kint beszélgetnek ide. Írjátok már meg, kérlek, hogy ez 2017-ese.
ezek 2017-esek, mert nekem az egyik osztálytársam azt mondta, hogy itt mi? Hát közben üzent 08, szóval kicsit sietek, mert írt az egy videót. Azaz a más lány és én. Igen, azt hiszem. Megmutatom, hogy miket fogok. Ezeket pedig el tudom cserélni. Na, hogyha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, és hogyha nem, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok, én mire voltam, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Ez is most jó.